Csak úgy, mint a 8. osztályosok ballagása, a bizonyítványosztás is különleges keretek között zajlott az idén. A szülők, az iskola kapuig kísérhették gyermeküket, akik kézfertőtlenítés után mehettek csak tovább az osztálytermekbe. Itt találkozhattak hosszú idő után először osztálytársaikkal és tanáraikkal. Rendhagyó módon zajlottak a bizonyítványosztás további mozzanatai is. Orth László igazgató az Iskola Rádión keresztül értékelte a tanévet, és köszönte meg a diákok, tanárok és a szülők munkáját. A gyerekeket kérte, hogy a vakáció önfeledtsége ne váltson felelőtlenségbe, vigyázzanak magukra a játék és a nyaralás közben, mert iskolájuk szeptemberben épségben várja őket vissza. Köszönöm nektek, akik tanulóknak, akik nagyon-nagyon sok visszaküldtetek, dolgoztatok, és nagyon szépen köszönöm az iskola pedagógusainak, akik pillanatok alatt ráálltak erre a digitális oktatásra, rengeteget tanultak egymástól, tanultak az internetről, és lehető legjobban igyekeztek adni számotokra. Nyáron egyre több a veszély. Az utakon, a játszóterek, én azt szeretném, hogyha szeptemberben minden éppen egészségesen újra jöjjön. Az idén 383 ötvösös diák vehette át bizonyítványát, a ballagó 8-asok közül pedig mindenki tovább tanul információink szerint. Nekik sok szerencsét és kellemes nyarat, a többi diáknak pedig szintén kellemes vakációt kíván az Elcsi webstábja. Ezt a bizonyítványt, képzeljétek, 8 évig fogjátok állandóan őrizni, meg szeptemberben mindig visszahozni, betesszük az igazgató bácsi páncélszekrényébe, és második év végén kapjátok meg. Ukrevert is első osztályos tanuló részére, kapabius, aki megbízható és igyekvő tagja volt osztályunknak. Viselkedésével és tanulmányi munkájával kiérdemelte, hogy szeptembertől második osztályos legyen. Ivó! Jó, Ivó! Ászió!